Szevasztok, én Zsolti vagyok, és hát szoktam bűvészkedni. Tehát így hobbiból csinálom, most megtanítom nektek, hogy kell legyezőt nyitni. Én bemutatom, és aztán el is magyarázom. Ugye, így néz ki a legyező. Ugye. Így néz ki a legyező. Ugye ezt hogy kell csinálni, azt most elmondom. Így megfogod így, mindegy, hogy csösföld meg a lapot, és én úgy csinálom, hogy a második ujjammal így végighúzom. Tehát még egyszer. Így van. És akkor így megfogod, és így végighúzod. És akkor már ki is nyílik. És akkor még egyszer, gyorsan. Gyorsan. Így. Ez ennyi lett volna, jelentkezek majd nem soká egy kártyatrükkel is. Szevasztok!